Osgyányi Vilmos Munkácsi díjas kőszobrász, restaurátorművész 1983-ban járt először Füzéren. Akkoriban a kápolnának nem volt mennyezete és hó borította a szoborfülkék feletti baldainak tetejét. Az Országos Műemlékfelügyelet támogatásával ólomlemezekből burkolatot készített rájuk, hogy megóvja őket a pusztulástól. A 90-es évek végén indult nagyobb felújítási munkálatok során a kápolna tetőzetet kapott, Osgyányi Vilmos pedig 2 falszakaszt restaurált. Szerencsésnek érzi magát, hogy a jelenlegi nagy munkálatokban is részt vehet, és a kápolna teljesen megújul a keze nyomán. Itt most a cél elsősorban az, hogy egy ilyen teljes rekonstrukció készüljön, elkészül majd a boltozat, a 4 ablaknak a rekonstrukciója, elkészül az ülőfülkék rekonstrukciója, elkészül. Meg kell mondanom, hogy az ablakoknak a rekonstrukciójából csak félig igaz, hogy az valódi rekonstrukció, mert a mérművekből oly mértékű csekély darab kamarat, meg egyetlen egy kis orrtag, amiből a 4 mérművet sajnos nem lehet rekonstruálni, ezért ezek analógiák alapján készülnek most el. Körülbelül azt lehet mondani, hogy valahogy így nézett ki régen. Ez az egy dolog, ami nem hiteles, de úgy érzem, hogy a többi részlete az viszont hiteles rekonstrukció lesz. Az az érdekes, hogy a többi részletből hál' Istennek mind annyi kis darabka megmaradt, amiből már pontosan tudjuk, hogy mi volt. Itt lehet látni az eredeti részletét, ez a kis vonal veszi körül, ez az eredeti faragvány, ennek itt van a száma, lehet látni, tehát mindegyik darab be van számozva, és egy lista szerint került be a bordába, a rekonstrukcióba. Igen, ez egy ilyen nagy puzzle, és még én azt szoktam mondani, hogy még egy ilyen nyomozó munka. Valahol megtalálunk picike kis töredéket, valami kis nyomot, valami lenyomatot, egyebet, és akkor ebből, ugye, hát már elég sokat foglalkozunk ilyesmivel, akkor már beugrik, hogy az mi volt. A kápolnának a déli fala nagy mértékben kidőlt. Itt lehet látni azokat az eltolásokat, amelyik úgy tűnik, hogy hiba ebben a rekonstrukcióban, és ha még ide följebb tekintünk, akkor itt is jelentős ugrást lehet látni a profilokban. Ez azért kellett, hogy ezt így helyezzük el, mert a fal jelentős mértékben kidőlt, és a meglévő sarok és a kidőlt középső rész nem lehetett máshogy összehozni. Ugyanez történik tulajdonképpen följebb. Az ablakok fölött még jelentősebb a kidőlés, és legfölül 27 cm-t dőlt el a függőlegestől a fal. És ez megjelenik majd a boltozatban, és természetesen a mérműveknél is, az ablakoknál, mert minden részlete tulajdonképpen az ablaknak elnyílt, torzult. Van egy bizonyos vastagsága ennek a mérműnek, ami nem jelentéktelen, azt hiszem, hogy olyan 17 centi. Ebben a 17 centiben mi olyan csalásokat csinálunk, hogy egy-egy kialakított lyukon vagy kis motívumon belül a síkokat mi oda korrigáljuk, ahova kell, de az azt jelenti, hogy ezek a síkok különböző helyeken lesznek. De azok síkok lesznek, és üveget lehet belerakni. Na, onnan értük. Jó, és akkor ezt a darabot lehet ide fölállítani.
A mennyezetnek a teljes rekonstrukciója elkészült. Itt meg kell jegyeznem, hogy akik az első publikációt készítették a kápolnáról, Feld István és Szekér György, illetve Simon Zoltán, ők közül a Szekér Gyuri, ő volt az, aki először lerajzolta ennek a kápolnának az elképzelt rekonstrukcióját. Igen ám, de közben kiderült, hogy sajnos ez a rekonstrukció nem minden részletében valósítható meg. Most tudtuk azt mondani, hogy igen, ez a rekonstrukció elfogadható, tehát az az alaprajz megvalósítható, tehát ez most már egy rajzban szerepel, és úgy kell elképzelni, hogy minden borda visszakerül, ami korábban volt, 330 darab faragvány töredék maradt meg a boltozatból, ez egy nagyon jelentős szám, így minden részletében hiteles tulajdonképpen maga a borda. Most azt mondjuk, hogy ez az optimális alaprajza a boltozatnak, mert egy nagyon fontos csomópont nagyon jól megmaradt, tehát teljes boltozat rekonstrukció lesz. A boltozat mezőket is össze fogjuk kötni, hát ott már a festés az már ugye az építésznek a saját elképzelése szerint történik. De a bordák azok még úgy mondjuk, hogy tehát azok valódiak lesznek. Sajnos ott is ilyen elhúzásokat kell csinálni a boltozatban, ahol ez a kidőlés megjelenik. Elkészült a kápolnának a külső ajtaja. Mondjuk azt lehet tudni, hogy ez az ajtó, ez olyan, amilyen lehetett, ám de nem tudjuk pontosan, hogy tényleg a kápolnának volt-e az ajtaja. De mindenképpen egy olyan ajtót tettünk oda, ami nagyon odavaló és hiteles formailag. Elkészültek a szerkezetépítési munkák, és elindultak a szakipari munkák, illetve a befejező munkák. Több helyiségben elindultak a végleges burkolási munkák, festési munkák, cserépkályhaépítési munkák, díszítőfestés munkák, elektromos munkák, képészeti munkák, úgyhogy kellő ütemben halad az építkezés. A jövőben burkolási munkák befejezése, a végső festések, a lámpák felszerelése, a tető, még hiányzik némi kis munka. Az orronfal építés is megkezdődött, ami most egy új projektelemként jelent meg. Ennek a szerkezetépítése zajlik, vélhetően a jövő héten megindul a homlokzatburkolási munka ott, és szeptember közepén felkerül az a szobrászdíszes csúcsdísz az orronfal tetejére, amelyik a teteje lesz az épületnek, és onnantól elindul az állványbontás, amelyik igazán érdekes lesz szerintem, mert akkor bújik elő az alkotás. Itt állunk a kápolnában, ahol jelenleg a Laki Üvegművészet Kft. A színes olmozott üvegeket illeszti be a helyére, aminek a helyszíni felmérését hónapokkal ezelőtt elkészítették, és most arra készült el a műhelyben a színes díszüveg.
a megtiszteltetésért minket, hogy részt vehetünk Kovács Keve üvegtervező úrnak a díszüveg elkészítésében. A tervezési stádium az abszolút az ő feladata volt, és utána tulajdonképpen mi az ő meghosszabbított kezeiként elkészítettük a díszüvegeket. Sokszor egyeztettünk, ő eljött hozzánk a műhelybe, nézte a munkánkat, meg volt velünk elégedve, úgyhogy most eljött az a pillanat, hogy végre beépíthettük az üvegeket. Igazából a Keve a beépítésről is abszolút gondoskodott, tehát egy olyan technikai leírást adott nekünk, amit nekünk követnünk kellett. Abszolút a hagyományos ólomüveg beépítés módját követjük. A díszüvegek azok kívülről kerülnek beépítésre, ezekbe a mérműves ablakokba, és a díszüvegek mögé kerül egy védőüveg, egy ilyen 3+3-as ilyen ragasztott biztonsági üveg, és az védi meg tulajdonképpen a külső fizikai, mechanikus hatásoktól. Belülről, ha tapintható lenne, akkor belülről lehet érezni a díszüvegeket, az ólomüvegeket, és kívül pedig van egy védőüveg, ami megvédi a díszüveget. De tulajdonképpen látványban ez egy teljesen víztiszta védőüveg, ami nem zavarja a látványt. Elvileg elég lenne az, hogy beragasztással rögzítjük az üvegeket, de itt egy szögvas kis pontmegfogásokat is kap majd az üveg, pont amiatt, hogy itt tényleg minden oldalról támad a szél itt a hegyen. Tulajdonképpen ezt a védelmet is ellátják majd ezek a pontmegfogók, hogy abszolút biztonságosan rögzítettük az üvegeket. Jöhet a következő! Az üveg az egy sík dolog. Ólom valamilyen szinten enged egy kicsit, tehát azáltal, hogy ólomsínben van rögzítve mozaikszerűen az üveg, ettől egy picit tudtuk úgymond behajlítani ebbe a síkba, ami egy kicsit így eltér. De alapvetően a védőüveg az már egy teljesen sík üveg, úgyhogy nagyon nehéz volt ezt a csomópontot tulajdonképpen itt kialakítani, hogy megfeleljen. Egy ablaknál még a köveseknek kicsit kell utánunk dolgozni, mert ott nem fekszik föl teljesen, de tulajdonképpen megerőszakolni az üveget nem nagyon tudjuk olyan módon, hogy nem lehet hajlítani vagy ívbe berakni a díszüveget. Az ólomüveg maga is mozaikszerűen áll össze, tehát azt tulajdonképpen azzal föl tudjuk venni a formát, csak a külső védőüveg az volt egy kicsit nehezebb ilyen eltérő síkban rögzíteni. A munka kivitelezését azt megosztottuk. A felső mérműves részeket, ahol tulajdonképpen ez a rózsaablakszerű osztások vannak, minden ablaknál más és más mintát látunk. Azt mi készítettük el, meg az első vízszintes osztóig a négyzetes üvegeket, és az alsó felébe a Keve csapata tulajdonképpen ő készíti. Úgyhogy azt már nagyon várom, mert ott lesznek a figurális alakok, úgyhogy ez akkor összeáll a kép. Egyrészt illeszkedjenek ezek a motívumok. Voltak hosszan elhúzódó egyeztető tárgyalások, amiben tisztázni kellett, hogy ténylegesen egy allegorikus rész az pontosan miről szól, és mi kerüljön be, mi maradjon ki. Eredendő textil rajzolatokat könyvből emeltük be természetesen. A könyvek ugye offset technológiával készülnek, és az offsetről hiába csináltunk nagyon éles képeket. Az offset nem volt felvétel, nem volt nagyítható abban a méretben, mint amire nekünk kellett. Két lehetőség volt, mint kiderült a gyakorlat során, vagy az eredeti textíliákat kellett volna megkeresni, és arról nagy felbontású képeket csinálni, vagy akkor azonnal nekik kell állni, és a különböző irodalmat fellapozva kézzel egy-egyes rajzot készíteni az eredeti felvételekről. Maradt a másik megoldás, hogy kézzel kellett megrajzolni, és akkor ezt át kellett vinni színtelen fóliára, és ezt felvilágítani a szitákra. Ritkán kell manapság kő
szerkezetbe üveget rakni, és különösen régi szerkezetbe, és itt nagyon nagy eltérések vannak. Tehát van, amikor egy centi elmarad az üvegből, és másik ponton megszorul az üveg. Nagyon nagyok a tól-íg határok, amiben mozog egy tényleges méret. Egy 43,5x58-as védőüveget is kérek. Hát védőüvegek lesznek mögöttük, illetve előttük, tehát a védőüvegek pedig edzett biztonsági üvegek, UV-álló anyagokkal ki lesz kenve, tehát ezeknek kell tudni ellenállni az időnek. Vannak az ólomsinek, és abban vannak a festett, anyagában színezett, vagy színtelen, vagy textúrált felületű üvegek. Ebben a vonatkozásában ez hagyományos, tradicionális ez a megoldás. A változó festés technológia, van benne kézi, ez a fekete motívum, ami benne van az üvegben, ez szitával került, ez pedig kézi festése, ez a vonalas háló. Ez sárga, ez anyagában egy különleges üveg, úgy hívják, hogy repesztett vagy selyemüveg. Különféleképpen megdolgozzák az üveget. Huttában történő megdolgozás eredményezi, hogy a felületében mozgalmas rajzolatú üveget kapunk. A bordűrben azok a szép rózsaszínek, az arany gold róz. A másik különleges megoldás, hogy ezüst színű, a Árpád-házi felirat a szentek neve mögött, ez a drága anyag, ami biztosítja ezt, hogy ott a beégetett ezüst az tartós legyen. A hagyományos ezüst ugye az érzékeny a kénre, és gyorsan befeketedik, de a platina ezüst az pedig tartós. Ez egy platina ezüst, amit ott látható. Minden új izgalommal jár egyrészt, hogy lehet megvalósítani, kettő, milyen lesz, harmadik, hogy fogadja a közönség. A technológiát végigcsináltuk, megvalósult, és most már, ahogy berakjuk, most jön a harmadik mozzanat, hogy reagál erre a közönség. Tulajdonképpen a díszítőfestés az elkészült a csillagboltos mennyezeten. Az oldalfalon van még némi kis kőrestaurátori feladat, és amint az elkészült, szeptember 5-e, 6-a magasságában a belső állványt kibontjuk, akkor utána elkészül a somázas kerámia burkolat, és ott elkezdődik az épület, vagy annak a helyiségnek a felöltöztetése, bekerülnek a kovácsolt vas díszkandeláberek, bekerülnek az összes többi már díszítő rész. Van egy-két olyan helység pince szinteken, ami már jobban áll, tehát annak már burkolata elkészült, festése is elkészült, ilyen például a szalonnás pince, vagy ilyen a vizes pince például. A pince szinten ott egy bogácsi tufa kő kerül a padlóburkolatra, több helyiségben elkészült már. A vizes pincében, a malompincében már ezek a burkolatok helyek közel elkészültek. A vezér szinten ott kétféle burkolat van. A kápolnához kapcsolódó részek, ebédlőpalota, öregpalotában egy somázas kerámia burkolatot helyezünk el, amelyiket a Zsolnai gyárt. Az összes többi területen pedig egy fertőszéplaki téglát helyezünk el. Ennek a fertőszéplaki téglának az a jellegzetesség, hogy ma Magyarországon ők azok, akik egyedül a hagyományos régi technológiával készítik ezeket a téglákat. Tehát nem egy gépi sokszorosítás zajlik, hanem kézivetésű téglák. Itt is már több helyiségben elkészültünk a munkákkal. A tetőtérben, amely már egy modernebb világ, ott egy sütői keménymészkő, macsiszolt felülettel, itt még nem készültünk el. A Rímai háznál még a régészeti feltárások nem fejeződtek be. Ott az a cél, hogy szeptember 8-a, 10-e magasságára a régész elérje azt a végleges sziklafelszínt, azt a végleges padló burkolati síkokat, ahonnan majd mi elkezdhetünk építkezni. Ha ő ugye ott végzett és teljesen feltárta a régi korok emlékeit, akkor indulhatunk úgy a falépítésekkel, a lépcső tartószerkezetekkel és a tetőépítési munkákat. Ott fogjuk befejezni az építést.
Minden gyerek arról álmodik, főleg a fiúk kiskorukban, hogy várat építenek. Talán egy embernek az életében egyszer, ha megadatik, és én most akkor ezt kipipálom. A cserépkályha örök érték, a Füzéri várat 6 pompás rekonstrukció díszíti és melegíti. A következő epizódban feltárul történetük.